Tamással valamikor az 1980-as évek végén ismerkedtünk meg. Évek óta a legközvetlenebb kapcsolatban voltam Kallós Zoli bátyámmal Kolozsváron, amikor már az ottani diktatúra végnapjait élte. Nála aludtam, hajnalba indultam volna haza. Három békés csabai fiatalember, közöttük az egyik Herceg Tamás volt, elég nagy gyógyszer segélyt vitt Erdélybe, és tulajdonképpen ismeretlenül bekopogtak Zoli bácsihoz. Valakitől hallották, hogy Zoli bácsi jó helyre tudja ezt juttatni. Így ütötte meg a fülem Békés Csaba neve. Azóta is megvan a közös ügyek szeretete. Talán nem lehet még kellő mértékben megérteni, fölfogni, hogy mekkora dolog az, hogy gyorsforgalmi úton a mi térségünk bekapcsolódik az ország, akár azt mondhatom Közép-Európa életébe. Úgy gondolom, hogy nagy erénye az elmúlt éveknek, ennek az útnak a megépülése. És nekem személyesen tetszik az a szerénység, ahogy ezt az utat átadták. Egyszerűen csak működni kezdett. Én bízom benne, hogy ez a fajta lendület, ez folytatódni fog. És abban is, hogy ez egész térség gazdaságilag, kulturálisan és akár népesség tekintetében is ezt előbb-utóbb meg fogja érezni. Több nemzetiség él együtt, nagyon komoly hagyományaink vannak. Én úgy érzem, hogy ezek a hagyományaink, meg az a hatalmas tárgyi, szellemi, kulturális örökség, ami itt van, ami itt megmaradt, az még nem kap elég súlyt. Az a fajta közelítés, amivel Herceg Tamás él, egy picit visszafogott, csöndes, szemlélődő, ugyanakkor határozott és az értékek mellett kiálló közelítés, az azt hiszem, hogy ezt erősítheti és felszínre hozhatja.